rendben van így, hisz ennyi jár. A szívem mást már nem kíván. Vigyázz rám, egy igazi népes nagy család, nem is bánt, nem is érdekel már. Adomány Mirabelnek nem jár. Mégis fáj, mégis fáj. Nem bír súlyt a vállam, nem szőlítem dús ösvényt, és egy kérdés velem észt, miért vagyok más? Várni mégis mire jó? Írt nem rejtfőztöm, nem szolgálós hagyomány vagy hurrikán. Tudnom kell, hogy miért lettem átlagos lány, de még álmodom, hogy csoda vár, hogy csoda vár. Eltelt már oly sok év, most is ott állok én. Ábrándos gyerekkép, váltán a fény, ős mágikus fény. Hol van hát az az út, hol vár rám az a cél? Érzem, nem felelnék a gyegyeség. Lásd, de csak nézd, lásd, de csak nézd, lásd, de csak nézd. Bármi súlyt kibírnék, táblán évszáz lopos fát szárnyalnék. Csak kéne egy szó vagy egy jel, amely bíztat majd, hogy sikerül, hogy csoda vár. Gyógyít majd a főztől, rám is vár egy képesség. Merül nálam a sors, mit tartogat még? Tudom, hogy állok csak, hogy csoda vár. De gyere már, szólj és megyek, igen és megyek. Számíts rám és én nagy lépést teszek. Küld egy áldást és hittem, méltó leszek. Csak egy aprócska csoda kell. Keresem még, végre csoda kell.